Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Én Ravecki Zsolt vagyok, a MediHelp International Kft. Ügyvezető igazgatója. Cégünk most már lassan a nemzetközi vonulat 20 éve prémium egészségbiztosítások értékesítésével foglalkozik, aminek a legfontosabb jellemzője az a magyar biztosítási piacon és egyben egyedisége is, hogy nem csak magyarországi egészségügyi szolgáltatókat lehet igénybe venni a biztosítás keretében, hanem külföldieket is. Tehát, hogyha valakinek egészségügyi ellátásra van szüksége, és rendelkezik ilyen biztosítással, akkor Párizsban, Londonban, Bécsben, vagy a világ bármely pontján találkozhat szolgáltatókkal, és igénybe veheti az egészségügyi szolgáltatóknak a szolgáltatásait. Oké. Tehát bárhol a világon igénybe lehet venni az egészségügyi szolgáltatók ellátásait. Egy nagyon komoly dologra vállalkoztunk 20 évvel ezelőtt, de ezt mindig szeretnénk megújítani, frissíteni, és ennek egy része az, hogy hogyan is jutunk el hozzátok, partnereinkhez, ügyfeleinkhez, és egyszer kitaláltuk azt, hogy legyen egy nagyon izgalmas online felületünk, ahol el lehet érni különböző információkat, főleg oktatásra, termékkel kapcsolatosan, és elkezdtünk ezen az online platformon dolgozni. És most itt van a stúdióban velem Kaposi Tünde, aki gyakorlatilag ennek a platformnak, aminek a neve MediHelp Akadémia, a szülőanyja, mondhatom talán ezt, vagy vezetője, talán ez a legjobb szó. Ő kezdte el gyakorlatilag ezt a MediHelp Akadémiát fölépíteni és fejleszteni. De mielőtt ebbe belekezdenénk, gondolom valamilyen korábbi kapcsolódás ehhez a témakörhöz azért volt neked. Mondanál erről néhány szót nekünk? Igen, Zsolt, köszönöm, sziasztok, én is köszöntök mindenkit, Kaposi Tündének hívnak, és röviden, hogy honnan jövök, mi a hátterem, angol-amerikanisztika szak, bölcsész, majd dolgoztam tudósítóként, tanítottam is, dolgoztam a PR és marketing érintőlegesen a reklámszakmában, úgy a közszférában, mint a versenyszférában, de minden munkámban, ami közös volt, az a kommunikáció, az üzenetek megfelelő módon való eljuttatása, ez számomra nagyon fontos, tehát a biztosítási terület az nekem először még új volt, így kerültem a MediHelphez, most már több mint 4 évvel ezelőtt. A MediHelp Akadémiát egyébként 2000-ben álmodták meg még a kollégáim, tehát én nem sokkal a születése, az egészen csecsemőkorában csatlakoztam az akadémiához. Igen, így indult a történet, és hogy miért is született meg ugye az akadémia, most már lassan, sőt, több mint 5 évvel ezelőtt. Ugye az egészségbiztosítás a biztosítási szcénán belül is egy nagyon különleges biztosítás, ahol pontosan érezte a MediHelp, hogy mennyire fontos ebben a személyes rész, mennyire fontos, hogy az alkuszaink megfelelően képzettek, alapos tudással rendelkezőek legyenek ahhoz, hogy felelősséggel árulják ezt a terméket. Tehát ez nem egy kiló őszi barack, amire elég, ha tudod, hogy érett. És azt éreztük, hogy a kereskedelmi tevékenység mellett egy nagyon fontos társadalmi felelőssége is van annak a munkának, amit végzünk, és gyakorlatilag ez volt az, ami életre hívta az akadémiát. Így született. Egyébként mondhatod, hogy egy online platform, ez gyakorlatilag ugye két külön projekt, két külön entitás az akadémia. Az akadémia név ugye azt sugallja, hogy azért ez egy felsőfokú, mondjuk úgy, hogy felsőfokú oktatási rendszer. Én azt gondolnám, hogy ugye itt nyilván van egy olyan célcsoportot, de javíts ki, hogyha tévedek, képzünk, akinek már van valamilyen alaptudása, és akkor erre tudjuk fölépíteni ezeket az új információkat. Ezt szélesítettétek, vagy honnan indult el? Tehát kire fókuszáltatok, és kire fókuszáltok ma? Jó a kérdés, köszönöm. Egy lépés vissza kell, hogy lépjek, mert van egy általánosabb része is az akadémiának, amellett hívjuk egy felnőtt képzési kurzusnak, ami az e-learning platformunkon történik, de van egy hasonlóan fontos része, ez pedig egy weboldal, ami ugye mindenki számára elérhető, ez nem
jelszóval védett, ez egy publikusan elérhető weboldal, ami gyakorlatilag az egészségbiztosításról igyekszik minél több információt eljuttatni az érdeklődők számára. Mi is az? Ugye sokan gondolkodnak rajta, hogy de jó lenne, de most hogy induljak neki, milyen szempontokat kell figyelembe vennem, ami alapján döntök, és ezen a nem egyszerű gondolkodási folyamaton igyekszünk talán a lehetséges ügyfeleinket, vagy leendő ügyfeleinket végigvinni. Tehát az akadémia weboldal kínál egy ilyen általános információt az érdeklődőknek, de ezen belül van egy dedikált rész a saját alkalmazottainknak is, hiszen őket is az akadémián keresztül képezzük, ez elképesztően nagy segítség egy újonnan érkező munkatárs esetén, illetve talán a legfontosabb része, az pedig a velünk együtt dolgozó partnereknek készült rész, ahol regisztrálhatnak, illetve ha már regisztráltak, be is léphetnek az akadémiára. Nem titkolom, hogy én is elvégeztem a kurzust, Igen. és nekem nagyon tetszett, és egészen megdöbbentem, hogy mennyire élvezetes végigmenni a folyamatokon. Nekem azt tetszett, hogy nem száraz az anyag, hanem vegyes, és hogy én a saját magam tempóját diktálva, akkor, amikor szeretném, végezhetem el. Ezt jól látom, hogy vagy ezt a többiek is? Igen, igen. Néhány szót, hogy igen. néz ki a struktúra? Tehát igyekeztünk úgy megalkotni a képzést, ami egyébként, ezt nem tudom, hogy talán van, aki nem tudja, bár sokan tudjátok, hogy a MediHelp nem csak Magyarországon aktív, hanem Romániában, Lengyelországban, és most kezdjük a működésünket Görögországban is. Ebből következően mind a weboldal, mind az e-learning platformunk ezeken a nyelveken, plusz angolul is elérhető. De hogy konkrétan az e-learning platform, amit most említettél, hogy te is, mint MediHelp kolléga de munkavállaló elvégezted, ezt úgy lett kitalálva a mai kor igényeinek megfelelve. Egyébként ugye mondtam az időzítést, ez könnyű összerakni, hogy ez a Covid idején kezdődött ráadásul. Volt időre, nem? Igen, abszolút, meg akkor kellett, hát ez abszolút szükség volt igen, rá, igen. tehát az is segítette, hogy ez ilyen platformon valósuljon meg. Azt igyekeztük szem előtt tartani, hogy valóban bármikor, bárhonnan saját ütemben végezhető legyen a képzés, és igen, nem az a cél, hogy valaki, nem tudom, izzadó kézzel vizsgázzon le, vagy hanem igyekeztünk egy abszolút befogadható, kicsit mesélős, de mégis sok információt átadó képzését tenni. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a velünk dolgozó partnereink 3 kurzust találnak, hogyha regisztrálnak az akadémiára. Azért nem könnyítjük meg nagyon a dolgukat. Az első kurzus elképzése, az első kurzus elvégzése, és sőt sikeres elvégzése, mert van egy kis teszt a végén, után válik láthatóvá számukra a következő, és végül a harmadik, majd egy záróvizsga is van a képzés végén. Nem mondom, hogy könnyű, de még senkinek nem okozott akkora nehézséget. És vannak benne azért becsapós kérdések. Vannak benne becsapós kérdések, és egy tanúsítvánnyal, egy diplomával ismerjük el ahogy elvégezték ezt a képzést, ami egyébként nem mintha fő szempont lenne, hiszen a fő szempont magának a tudásnak, a készségeknek a megszerzése, de azért fontos elmondani, hogy az éves kötelező képzésből ezzel 3 órát igazolunk is. Ezt akartam kérdezni, hogy ez igazol, ezt igénybe lehet venni? Abszolút igénybe lehet venni, igen, tehát ez 3 órát jelent. És egyébként most így eszembe jutott még hogy még ezt csak nektek mondom, hogy aki szeretne részt venni az oktatáson, hogy akár ilyen csoportosan is meg lehet tenni. Tehát, hogy közösen átnézni az anyagot, lehet konzultálni, segítünk is ebben, és akár közösen ki lehet tölteni a tesztet. Nem feltétlenül segítünk, de lehet, hogy ti tudtok egymásnak segíteni. És én hiszek abban, hogy még akkor is, hogyha ilyen körben csináljátok, akkor is rengeteget lehet tanulni a MediHelpről. Ez azért nincs megtiltva, nem? Hogy... Abszolút nincs megtiltva, és az elképesztő érdekes, és nem mondom, hogy ez az általános, vagy mindenkinek ezt látom, de aki igazán
alapos akar lenni. Én látom, hogy már végzett hallgatónk is van, hogy Visszamegy. visszajön, Aha. és átnéz anyagokat. Kérdezted, hogy, vagy azt hiszem utaltál rá az előző kérdésedben, hogy miért szeretik, vagy milyen visszajelzéseket kaptunk, és ezt büszkén mondhatom, minden országunkból olyan visszajelzéseket kapunk, hogy amit te is említettel, hogy nagyon szépen végigvisz, végtelenül logikus, még aki esetleg előtte nem is foglalkozott konkrétan egészségbiztosítás értékesítésével, ő is úgy érezheti ezután, hogy fel van fegyverkezve Tehát egy akkor ilyen. adtok be, nem csak termékismeretet adtok, hanem akár értékesítési technikát. Igen, Tehát értékesítési beszédről is van benne? konkrétan a középső, a második kurzusunk az egy erősen sales Kérdezem, hogy mikor fókuszú. tudom, hogy benne van, igen. Jó, kedvesek, egy erősen sales fókuszú, amit tekinthetünk úgy, mint egy best practice, ami tapasztalataink alapján, ami bőséges, úgy látjuk, hogy ez a fajta megközelítés, ez hatékony kommunikáció tud lenni az ügyfeleinkkel, és igen, abszolút ezeket a visszajelzéseket kaptuk, hogy nem túl bőbeszédű, lényegre törő, de mégis nem túlságosan tényszerű. Tehát megkockáztatnám, hogy még talán élvezetes is, de hát ez nyilván mindenkinek mindenki számára más ennek a definíciója. Tehát gyakorlatilag így néz ki a képzés, 3 kurzus és a záróvizsga. És hogyan lehet rá jelentkezni? Téged kell hívni, vagy online lehet jelentkezni? Számos módon lehet jelentkezni igen. az akadémiára. Egyrészt említettem, hogy van a weboldalunk, ami a medihelp-academy.com, de ezt a medihelp.hu weboldaláról is eléritek egy kis fülről. Ott van egy rész, ahol regisztrálni tudtok, ez az egyik módja. A másik, biztos vagyok benne, hogy sokatok, szinte mindenki ismeri, kapcsolatban van Busch Péter kollégámmal, rajta keresztül is lehet. Nekem egy név és egy e-mail cím kell ahhoz, hogy valakit beregisztráljak az akadémiára. Szeretettel várok mindenkit, már nem is tudom, beszéltünk róla, hogy hány, szerintem közel 500-an jártak már, nincs ennyi diplomásunk, mert hát persze nem mindenki elég kitartó, és veszik komolyan azt. Hány tanúsítványt kaptak Magyarországon, vagy az Hát úgy összességében. Most ha 500-an már ott voltak, akkor abból... Hát közel 200 tanúsítványunk van, és ennek a nagy része Magyarországról, és kifejezetten magas pontszámú, nagyon szép eredményeink születtek. Ráadásul, hogyha valaki, jellemzően, amikor valaki regisztrál, egy 2 hónapos időablakot kap, mert úgy gondoljuk, hogyha annyi idő alatt nem érezte magában a lelkesedést, akkor lehet, hogy ez alkalommal nem is fogja elvégezni. Ezt persze nem zárja ki, hogy bármikor újra regisztráljon, ha esetleg egy kicsit kevésbé sűrű a munkabeosztása, de aki elvégzi az akadémiát, ő örökre ott bent maradhat, ami azért klassz, mert egyrészt nyilvánvalóan az anyagainkat folyamatosan frissítjük, a kurzusokon belül is, illetve igyekszünk egyéb módokon is támogatni a partnereink munkáját, úgynevezett opcionális minikurzusokkal, amik mind abban segítik, hogy talán spórolunk nekik néhány óra munkát, rávilágítunk a lényegre, a legfontosabb pontokra, dolgokra, illetve van egy tudásbázis az akadémián belül, ahova igyekszünk érdekes interjúkat, vagy friss statisztikai adatokat, mind olyan, ami, hogyha valaki szeretné még jobban, hatékonyabban, alaposan végezni a munkáját, akkor valószínűleg segítségnek fogja megélni. Mert ne felejtsük el, hogy egy alapos tudással rendelkező alkusz, aki ugyanezt a tudást igyekszik átadni az ügyfélnek, és azzal ő a saját munkáját is megkönnyíti, nem csak az ügyfele életét, hiszen a későbbiekben kevesebb félreértés merülhet föl, kevesebb kérdés kap, kevesebb probléma jelentkezhet, úgyhogy szerintem ez mindenképpen egy divatos kifejezéssel egy win-win helyzet, tehát ez mindenkinek jó. Tünde, még egy kérdés. Úgy tudom, hogy valami új dologgal is elő fogtok rukkolni még az idén az akadémiával kapcsolatban. Erről mondanál néhány szót? Nagyon szívesen. Egy igen nagyszabású tervünk van partnerekkel közösen. Gyakorlatilag szintet lép
az egészségbiztosítási szakértői képzés, és erre igen nagy szükség van Magyarországon. A bankárképzővel és a Mabiasszal közösen fogunk indítani idén ősszel egy felnőtt képzési kurzust, egészségbiztosítási szakértő címmel. A bankárképző weboldalán van erről több információ, és jelentkezni is ott lehet. És nagyon reméljük, hogy ez az egyre fontosabbá váló része a biztosítási iparágnak, így méltó képzést is kap, és ki tudja szolgálni a szerintem nagy ütemben növekvő érdeklődőket. Szuper, köszönjük szépen. Köszönjük Tünde, Kaposi Tündével beszélgettem, a MediHelp Akadémia vezetőjével. Reméljük, hogy meggyőztünk benneteket arról, hogy érdemes az egészségbiztosításra rászánni az 2-3 órát, eljönni a MediHelp Akadémiára, megismerni a terméket, az értékesítési folyamatot, és aztán utána belecsapni az értékesítésébe. Köszönjük szépen, Sziasztok! sziasztok!